Sziasztok, Világ vagyok, és itt vagyunk a játszótéren. Itt van velem Szabi, Patrik. De hallót, hagyjátok! Állítsd a videót! Sziasztok, Világ vagyok, és itt vagyunk a játszótéren. Itt van velem Szabi. Sziasztok! Máté, a buzi gyerek, és Patrik, Krisztofer, a köcsög János, és hát kezdjük a crossbar challenge-et. Mátének át is adom a kamerát. Ki köcsög János? Jó van, kussolj, megy a videó, ember! Fogd meg rendesen! Na, és videózzál! Na! Egyesével második vagy lakás. Elfogyott a videós. Nem érdekel. Na, hogy innen kell lépni. Azt a geci nyilván feküdt. Jó, nem? Akkor első vagyok. És mennyi legyen? 5? 5-ből? Jó. Akkor nézzük az 5-ből. Megvolt. Crossbar-sal megrúgni a kapufát. Azt, hogy leszettem, hogy megrúgta. Utána jön a gomb, csicskúgyereket. Patrikot nézzük, hogy elkúrja szépen. Ne röhögj, sunyiba még szabasztom el, akkor csak hátsó. Nézzük a csicska gyereket. Csicska gyerek neki fut és elbaszta. Bele középre. Na. Baszd meg, Kerülj aztán rám, Peti. Ott megy a csicska. Csicska Dini. Ez a portos anyukája. Na most jön a Milánk, aki jön átja. Na nézzük is, hogy szép mi ez. Vagyok Ronaldo. Hallod, rám mutassál, én vagyok Ronaldo. Itt van becsücsörít éppen. Megdoblok telefonnal. Jön a lét! Hallod? Hozd bizony!